Welcome everyone at the opening ceremony of Shoot4Earth 2023, the 10th edition of this international filmmaking competition. Köszöntünk mindenkit a Shoot4Earth Forgassa Filmért 2023-as 10. jubileumi kiadásán. Ez a nemzetközi verseny immár 10-szer azért jön létre, hogy megpróbálja felhívni a figyelmet arra, hogy mit tudunk tenni mi a mindennapi életünk során azért, hogy megóvjuk a bolygónkat, élhetőbbé tegyük a környezetünket, és tegyünk valamit a globális felmelegedés és a klímaváltozás ellenében. So this program has come together again for the 10th edition to bring awareness of all the things that we can do in our everyday lives, in our consuming habits, how we can change those so that we can do something against global warming, to prevent the effects of climate change. And the actual motto of the competition is One Earth, One Film, One Chance. A mottoja a rendezvénynek immár sokatszor az egy föld, egy film, egy esély, és ennek mentén minden résztvevő 1 perc hosszúságú filmet készített különböző technikai feltételekkel. A lényeg az az, hogy mindenki az adott országában, az adott időzónák mentén ugyanakkor a nap felkelésével egy időben elkezdi a film forgatását, amit soha nem lehet tudni előre pontosan, hogy milyen elemekkel kell, kötelező elemekkel bővíteni, és épp ezért mindig az adott napon kell létrehozni 24 óra alatt egy 1 perces kis filmet, és már nagyon sok remek film készült, amelyekből majd a későbbiekben nem sokára mutatunk is néhány példát. So, throughout the last 10 years, the competition's rules more or less has been the same. It had to be done in 24 hours in the separate time zones, always according to each of the time zones. The participants had 24 hours, and we'll have this year as well 24 hours to make a 1 minute long short film with a compulsory element that were given, at the beginning of the day. And each and every year there are patrons of this competition. This year the chief patron of the competition is Dr. Csaba Körösi, the president of UN General Assembly. Mint minden évben mindig vannak védnökei is a rendezvénynek, és az idei rendezvénynek a fővédnöke Körösi Csaba, az ENSZ közgyűlésének elnöke. Halljuk először az ő szavait a megnyitón. Dear filmmakers, it is a great pleasure to address you as a film ambassador of Shoot4Earth. Your slogan says a lot about the world today. One Earth, one film, one chance. Our planet is running out of time. There is not enough clean, fresh water left anymore. Every minute, the equivalent of 1 garbage truck of plastic is dumped into our oceans. The burning of fossil fuels is relentlessly destroying our air. We know that we cannot change this course using conventional answers only. We need innovations. We need game changers. We must find practical solutions based on science. The crises we face are interlinked, therefore our responses should be comprehensive too. You are part of the great global quest for solutions. Through your 1 minute films, you are sounding the alarm bell about the environmental challenges and showing ways how to tackle them. I'm grateful to all of you for the inspiration
we desperately need. I will be proud to receive the winners of this festival at the United Nations in New York. I want them to present their priorities, your priorities, our priorities. I look forward to meeting you, and I hope that your films will be seen around the world. Thank you. Köszönjük szépen dr. Körösi Csabának a szavait. Thank you very much for Mr. Csaba Körösi for the nice words. Vannak egyéb védnökei is a rendezvénynek, csak mindenképpen szó róluk is. There are some other patrons as well for the competition, so let me introduce them as well. Let me tell you them as well. The number one that I would like to tell the patron of this year's competition as well as the last year's and the year before, Dr. Katalin Szili, Special Advisor of the Prime Minister of Hungary, former head and Speaker of the National Assembly of Hungary, and founder and honorary chair of the Council for Sustainable National Development. Az egyik védnöke a rendezvénynek dr. Szili Katalin, a miniszterelnöki főtanácsadó és az országgyűlés egykori elnöke, illetve alapítója és tiszteletbeli elnöke a Nemzeti Fenntarthatósági Tanácsnak. Van még azon kívül is egy nagyon fontos védnöke a rendezvénynek, aki azért is fontos, mert ahol mi most ülünk, az a Pécsi Tudományegyetemnek a Szexádon található regionális fejlesztési, kultúratudományi és oktatástudományi kara, és ennek a karnak a dékánja, dr. Szécsi Gábor is védnöke a rendezvénynek. Ő is küldött egy kis köszöntő videót, hadd mutassam be angolul is, utána elindíthatjuk a videót. So the other patron, who is very important, not just because of the fact that he is with us, but also because of the fact that we are sitting actually right now in the faculty of Cultural Sciences, Education and Regional Development of the University of Pécs, which is actually in Szexád in Hungary. So the dean of this faculty, Professor Gábor Szécsi, Professor Dr. Gábor Szécsi is also a patron of the competition. He also has a few nice words in Hungarian. I'm going to translate it afterwards. So please let it roll. Hölgyeim és uraim, kedves versenyzők! Idén újra forgatunk a Földért. Immáron 10. jubileumi programunk fő témája, otthonunk, mindannyiunk csodálatos lakhelye, a Föld. A Földért forgatunk valamennyien kisebb-nagyobb filmetűdöket. Hogyan látjuk jelenlegi állapotát? Mi a véleményünk róla? Mit tehetünk érte? Hogyan éljük meg a globális problémákat, például a klímaváltozást? Minül egy kérdés, amely ott van bennünk, és amelyet el akarunk valahogy mesélni a világnak. Erre a történetmesélésre most mi is lehetőséget adunk. Rövid filmetűdök formájában mindenki elmesélheti a maga kis narratíváját a Földről, a Föld megmentéséről, a Földdel kapcsolatos problémákról. Hogyan látja, hogyan érzi, hogyan véli megoldhatónak ezeket a problémákat. Mesélni kell tehát a filmetűdökkel, és örülök, hogy ennek a történetmesélésnek a hátterébe egyetemünk és karunk is odaállhatott, és segítheti ezt a programot. Alapvető küldetésünknek tekintjük azoknak a környezetvédelmi, a környezettudatos magatartást erősítő programoknak a támogatását, amelyek hátterében azért ott boltosul a tehetséggondozás is, mint alapvető tevékenység. Ezt a két nagyon-nagyon fontos irányt egy mederbe tereli. Ez a most már nyugodtan mondhatom világhírű kezdeményezés, amely arra világít rá, hogy a digitális kultúra új nemzedékei nagyon is tehetségesek, nagyon is nyitottak az új kifejezésmódokra. Meg tudják jeleníteni rövid, képi történetekben mondani valójukat, gondolataikat,
érzelmeiket. Ez a digitális kultúra olyan nemzedéket, vagy olyan nemzedékeket teremtett, amely nemzedékek nem csak fogékonyak ezekre a problémákra, de értik ennek a kultúrának sajátos nyelvi, képi világát is. Építünk tehát erre a különleges tehetségre, és arra, hogy mindenki el fogja tudni majd mesélni, hogyan látja bolygónk helyzetét, és mit tud tenni a maga módján megmentéséért. Hölgyeim és uraim, kedves versenyzők, e gondolatok jegyében kívánok valamennyiüknek különleges élményeket, csodálatos megmérettetést, mindannyiunknak pedig rendkívüli filmetüdöket, amelyek jegyében megértjük, hogyan látják önök közös otthonunk, a Földünk jövőjét. Thank you very much for Professor Dr. Gábor Szécsi. Köszönjük Dr. Szécsi Gábor szavait. Hadd fordítsam le gyorsan, vagy foglaljam össze angolul, hogy miről is volt szó a videóban. Just a few sentences about what Professor Dr. Gábor Szécsi was talking about in the video. He said he's very glad that once again the faculty can actually give home to this prestigious competition, and also he said that he is glad because the goal of the whole competition actually matches with the goal of one of the most important goals of the university, which is to also bring awareness to this problem that we are facing with climate change and global warming. And he sees that there are a lot of new people and new generations who are actually growing up in this digital culture, who are actually conscious about the problem, and also they are skillful enough so that they can actually tell their opinion in all different ways with the help of this digital culture. And this competition is a great chance for everybody to give some kind of commentary on this age we are living right now. Vannak még egyéb fontos szereplői is a versenynek, hogy minden évben úgy most is van egy zsűring, amely majd a végén eldönti, hogy melyek azok a beküldött filmek, amelyeket a legjobbnak vél, és díjazásban is részesülnek. Ennek a zsűrinek az elnöke idén Lawrence David Földes, az Amerikai Egyesült Államok Mozgókép és Tudományos Akadémiának tagja, a Hallgatói Akadémia díj végrehajtó bizottságának elnöke, amely egyfajta hallgatói Oscar-díjként is ismert. So let me just tell this in English as well, that we have also a jury this year, as every year, and the jury will be the one that decides at the end of the competition which films will be the best and which films will receive the prizes. And the head of the jury this year is Lawrence David Földes, a member of the Academy of Motion Picture Arts and Sciences of the United States of America, who previously served on the Student Oscar Executive Committee for more than 20 years. And the other very important figure we have to mention is someone who, as well as in 2004, in the year when this competition was very first installed, was the artistic director of the competition and has been ever since. He is Professor Kár Bárdos, master professor of Tisch School of Arts in New York City, in the New York University. A másik olyan jelentős személy, akit mindenképpen meg kell említenünk, aki a zsűri tagja, aki már a kezdetén az első 2004-ben megrendezett verseny alkalmával is a művészeti igazgatója volt ennek a nemzetközi versenynek, játéknak. Professzor Kár Bárdos, aki a New York-i Egyetem Tisch School of Arts karának professzora, és most nincs itt velünk, de láthatjuk a képen. Rajtuk kívül pedig természetesen nagyon fontos még az egész
játéknak az ötletgazdája és programigazgatója Kindl Gábor. Besides all of them, there is one other very important person. The whole idea is from Gábor Kindl, who is also the program director of the competition. So let's hear a few thoughts of his, and also we are going to see a lot of some archive footages from the previous 10 years, since this is a celebratory 10th anniversary. So let's see that video. Lássuk akkor a videót Kindl Gábor gondolataival és archív felvételekkel az elmúlt 10 évből. Köszöntöm, Kindl Gábor vagyok, a Forgassa Földért világjáték megvalósítója. Good day everyone, this is Avi Ratnanason here. I'm the CEO of Araya Pictures and Mobile Screenfest, but I'm also the regional producer for the Shoot4Earth contest for 2013. Hi, I'm Zhen Jiang. I'm a teacher of Communication, University of China, and also the regional producer of Shoot4Earth. Shoot4Earth, yes, Shoot4Earth and save the earth. Join the biggest filmmaking marathon. I, Dr. Shobha, am representing Mr. Akshay Marva, the regional producer for India, for this big filmmaking campaign. Hi, my name is Lando Lukmano. I work with DV Work Studios Nigeria and I represent International Documentary Film Forum. I'm also the regional producer for Africa on the Shoot4Earth Global Filmmaking Marathon. Hello, fellow New York filmmakers. I have a really cool opportunity for you. But first of all, if you don't know me, I'm Zoe Floros, independent filmmaker, visual artist and singer living and creating in New York City. Talán érdekes, hogy a filmszakma kiválóságai az első pillanattól a játék mellett voltak. Az első zsűri elnök Jancsó Miklós volt még a kezdetek kezdetén, 2004-ben, de több ismert filmes, sikeres filmrendező, mint Mag Károly, és többek kapcsolódtak be a filmes játékba, a zsűribe és a népszerűsítésbe is. Épp hogy följön a nap, már elkezdődik a verseny szerte a világba, és ugye az egész úgy van kitalálva, hogy ahogy a nap megy körbe, úgy jönnek be az országok, és ott kezdődik mindig reggel 8-kor a következő, és másnap reggel 8-ig. Ki kell találni, leforgatni egy filmet, belerakni egy kötelező elemet, összemontírozni és fölrakni az internetre. A 2013-as világjáték a Shoot4Earth megjelenésekor Jiří Mencel, Oscar-díjas cseh filmrendező volt az, aki elvállalta, hogy a játék zsűriének elnöke legyen. Nagy öröm számomra, hogy immár másodízben hívtak meg a szervezők zsűrielnökként. Ez a 24 órás világjáték nem csupán a játékosoknak kihívás, a zsűrinek is komoly feladatot jelent. Remélem, hogy lesz bennük humor. Számomra ez jelenti az igazi értéket. A film olyan, mint egy csokor virág, vagy illatos, vagy nem. Vagy megérint egy film, vagy nem. Az éveken keresztül velünk lévő Oscar-díjas filmrendező mellett több alkalommal kapcsolódott be Szabó István, szintén Oscar-díjas filmrendező. Nagy megtiszteltetés számunkra, hogy a 10. jubileumi év játékának, világjátékának fővédnöke Kőrösi Csaba, az ENSZ közgyűlés elnöke. Köszönjük a videót, ahogy említettem, 10. jubileumi versenyről beszélünk, úgyhogy a videóban is jó sok archívanyagot láthattak az elmúlt 10 évből a regionális producerekről, Jiří Mencelről, Jancsó Miklósról, Szabó Istvánról és azokról a nagyszerű filmes
művészekről, akik részt vettek az elmúlt évtizedben ebben a nemzetközi világjátékban. Just a few words in English as well. So in the video you could saw plenty of archive footages throughout the years with the regional producers, for example, and also some of the great filmmaking giants who actually have participated in this competition in the last couple of years. Jerzy Menzel, Academy Award-winning director who was the head of the jury in 2013. Also Miklós Jancsó, one of the greatest Hungarian film directors ever, who was actually the head of the jury at the very first year, 2004, the first installation of the game, but also István Szabó, for example, who up until very recently actually participated many times as part of the competition. And throughout all these years, of course, many great films have been sent to the competition as part of the competition. A lot of talent we have seen throughout the years. We are very glad to actually be able to tell this about the competition, that it gave home to and place to all these talent. So let us show you a few examples of some of these talent. Ahogyan pedig valószínűleg már a videóból is észlelték, ebben az elmúlt 10 évben nem csak nagyon neves filmművészek vettek részt a zsűri munkájában, de egyébként végig a beküldött filmek között és egyperces filmek között is remek alkotásokat láthattunk. Úgyhogy engedjék meg, hogy néhány példát bemutassunk önöknek az elmúlt 10 évből, azok közül a rengeteg nagyon tehetséges filmkészítők alkotásai közül, akik részt vettek már az elmúlt 10 évben ezen a versenyen. Úgyhogy akkor kezdjük is rögtön az első filmmel, amely 2013-ban nyerte el a legjobb magyar filmnek járó díjat. Szegedről Erlauer Balázs alkotása, a The Last Drop, az utolsó csepp című kisfilm, amelyben hát elég megrázó képekben láthatjuk azt, hogy egy emberi élet és a természet párhuzamossága hogyan jelenik meg. Mindezt sajnos egy öngyilkossági kísérlet keretén belül. So the first little film that we are going to see will be from 2013. It was directed by Balázs Erlauer. The title is The Last Drop, and we can see the parallels between a human life and how nature actually is unfortunately losing as much of its life as that human life. So we can have a look, nézzük is akkor meg ezt a kis filmet. Thank you, great. Köszönjük. The next example, also from the same year, 2013, in the year when actually the head of the jury was the already mentioned Jerzy Menzel, Academy Award winning director, and he also praised this entry that we are about to see, which was actually sent from India. The title of that is Dried Out, and it won the Best Director Award. It was directed by Bumit Gujjar. A következő példa pedig, amit látni fogunk, szintén 2013-ból,
abban az évben, amikor Jerzy Menzel volt a zsűri elnöke, és a legjobb rendezői díjat kapta ez a következő film. A címe Dried Out, kiszáradva, rendezője pedig Bumit Kuchar Indiából. Szintén elég megrázó képsorok, és nagyon hatásos egyperces film, nézzük is meg. Thank you for this as well. We jump in time a little bit, and the next example will be an entry from 2 years ago, 2021, when the head of the jury was István Szabó, also Academy Award filmmaker from Hungary. And at that year, unfortunately, Jerzy Menzel could not have been with us anymore, but in the memory of his, the competition introduced a new special award, a memory award for Jerzy Menzel, that was awarded for a film which Mr. Menzel would have loved because of the playfulness, the humanity and the humor that he cherished so much in every film he made and he watched. So therefore the next one, which was titled Seedling, and from Germany by the native crew it was made, it received that award. A következő kisfilm pedig már 2021-ből való, amikor Szabó István volt a zsűri elnöke, és abban az évben sajnos Jerzy Menzel már nem lehetett velünk, de az ő emlékére létrehozott a rendezvény egy emlékdíjat, amelyet annak a filmnek ajándékoztak oda, amelyik a legemberibb és a leginkább a humor és a játékosság eszköztárával él, amelyet Jerzy Menzel is sokat használt saját filmjeiben, és ez pedig abban az évben a Seedling című film nyerte el, Németországban a Native Crew rendezésében. Lássuk ezt most. Thank you for that again. And let's see another one from the same year, but a very different method. The makers of this little film actually chose to create a little film that was a call for action, but with the help of a little experimental technique of time lapse. And this entry was from America,
actually, made with a little smartphone, and it received the international prize at that year. Lássunk egy újabb példát ugyanabból az évből, teljesen más hozzáállással. A filmkészítő, a következő film készítői kicsit kísérletezőbb technikát választottak, egy timelapse videót készítettek telefonnal, és ezzel elnyerték a nemzetközi nagydíjat abban az évben. A film címe Call for the Nature. Lássuk ezt most. Look around. Isn't this beautiful? This is our world, our inheritance. Got this wonderful world as our inheritance. But we didn't treat it well. We didn't respect it. Rather, we have exploited it, abused it, made it sick by our relentless consumption and enormous wasting. We've heavily polluted our waters. Look at these trees. They have a history, just like you do. So when you imagine nature in your future, what does it look like? Great. And also from the same year, that was won the special prize for the best Hungarian entry. It was actually titled Earth 2017 by László Csecskedi. And at that year we also introduced that, and ever since we try to urge the more and more of a type of filmmaking that is a community filmmaking, so for communities who can create something together. And this was also special for that, this entry. And as you will see, with a little twist at the end, this film kind of shouts in our face that there is a huge problem we are facing, as the director actually mentioned himself that he's worried about his own children. A következő példa ugyanabból az évből, még amely a magyar nagydíjat nyerte meg, Earth 2071, Föld 2071-ben címmel, Csecskedi László rendezésében, egy nagy csavarral a végén, amely úgy beleordítja a fejünkbe, hogy elég nagy problémával nézünk szembe. Maga a rendező is beszélt erről, hogy sajnos ő is aggódva figyeli, hogy esetleg mi lesz majd az ő gyerekeinek a sorsa itt ezen a földön. Nézzük meg ezt az egyperces videót. And let's see then the last year. The first example from the last year is titled Gaia, a short film that actually won the third prize and also for the best photography. And it was from a Hungarian town, Gödöllő. So let's have a look at that. Most már a tavalyi évnél járunk, és 2022-ből nézzünk meg egy példát, a legjobb operatőri munkát is. Ez a film kapta, illetve a harmadik helyezettnek járó díjat is, Gaia címmel, Gödöllőről kaptuk ezt a filmet. Lássuk ezt most.
Érzem a földet, a szelet, a napot, az állatokat, a növényeket, a vizet. Élek. Hallom a sikítást. Vége a földnek, a szélnek, a napnak, az állatoknak, a fáknak, a vizeknek. Haldoklom! Segítség! Thank you very much for that as well. And then the last example from last year, which actually received numerous prizes because it was such a special entry. It was titled Stop, and at the last year it received the best music. It also received the special award in memory of Jerzy Menzel, and also it received the best movie, the best film, the international prize. The director also scored the music, the original music of the film as well, so it's really an all-around job from the director, who was actually Kevin Lucero Les. Az utolsó példa pedig tavalyi évből egy film, amely több díjat is nyert, az a címe, hogy Stop, és megnyerte a legjobb eredeti zenét, megnyerte a Jerzy Menzel emlékdíjat, és megnyerte a legnagyobb filmnek járó díjat is. A zenét azt maga a rendező szerezte, ő csinált tehát nagyon sok mindent egyszerre. Kevin Lucero Les alkotását nézhetjük meg utoljára. Thank you very much for this as well. Köszönjük szépen ezt is. And for a very last thing, we would just like to tell one more time that we are welcome everyone to participate and send the film. This is a great game, a competition, which of course comes with prizes, but just for the aim of participating, that's also a great chance for everybody, as Professor Dr. Gábor Szécsi said, to tell an opinion, to tell their own personal view about this matter, which is really, really urgent. As we all know, we will live in these circumstances in the next decades, for sure. So we just hope that this competition will be a little drop in
the ocean, and we'll be able to help humanity a little bit so that humanity will be able to remain here on the blue planet, and the planet will remain habitable for all of us. Köszönjük még egyszer mindenkinek, aki már jelentkezett, mindenkinek, aki még esetleg jelentkezni fog. Mindenkit arra bíztatnánk, hogy próbálja ki magát, ahogy professzor dr. Szécsi Gábor is mondta, ez remek lehetőség mindenkinek arra, hogy elmondja a véleményét, kommentárt fűzön ahhoz a helyzethez, ahhoz a körülményhez, amelyben élünk. Holnap, azaz április 15-én délelőtt 10 órakor indul a verseny. A részleteket, a filmekbe beépítendő kötelező elemeket, azt az indulás időpontjában lehet majd megtalálni Facebookon, illetve a honlapon is, és mindenkit biztatnánk tehát arra, hogy jelentkezzen, és reméljük, hogy ez a verseny egy kicsit segít abban, hogy még élhetőbbé tegyük, és élhető maradjon ez a kék bolygó, amely mindannyiunk otthona. So again, watch the Facebook page of the competition, look for the details at the website as well. Tomorrow at 10 a.m. In each of the time zones, the 15th of April, 10 a.m. is the starting time, and the free compulsory elements will be also going on the web page and on the Facebook page tomorrow as well. Have a look for that, and good luck for everyone. Sok szerencsét, sok sikert mindenkinek, aki részt vesz, reméljük sokan leszünk. Viszontlátásra!